Félre írka, sútba táska, vidám szemünk ne is lássa, vigyük gyorsan a padlásra, őszig legyen ott lakása, elő sárkány, elő labda, szállj az égnél magasabbra, gyere, állj be a csapatba, estig ne is hagyjuk abba. Vár a víz és vár a partja, vár a nyári rét az arca, szívünk boldog, bőrünk barna, ki erre fut, ki meg arra. Félre írka, félre táska, vidám szemünk ne is lássa, vigyük gyorsan a padlásra, őszig legyen ott lakása. Itt a vég nyár, a szünidő, csupa arany, erdő, mező. Minden nap látsz újabb csodát, bari felhőt, mókuskomát. Futó folyót benne haladsz, a cserésben nyuszi szalad. A domb alján pászál repül, tarka tollán alkonyat ül. Az elvesző messzi réten, kolom sír a messziségben. Bárhova még csoda, csoda, bűnérséget hosszú sorak. Látjuk hazánkat, életünket, s hogy mit tud tenni egy-egy ember.
van, a szívünk tiszta muzsikája, csendül el néhány meleg szóval. Amit tudunk, amihez éltünk, az út, amelyen vissza léptünk, hogy eljussunk egy messze célig, mind róla van, ma őt dicséri. Hálás szavaik neki szólnak, a mi kedves tanítóknak. Milyen régen is volt, hogy futnak az évek, régi iskolának emlékét keresve, ma is visszatérek. Vallatom a falut, ahol egykor ültem. Hol vannak a társak? Hol van jó tanító? Kért lelkesültem. Hallom a hangját is, mintha hozzám szólna. Anyám, menj, anyám, a tekedet fogni, de nagy öröm volna. Elszor esztendű, kopott hallvány emlék, de a hála örök, s úgy dobog a szívem, mintha gyermek. Gyermek? És iskolás? Hát a régen. Karom között járok, mint hogy a tejfeltár. Krétával a kézben. Minden szem rám figyel, a magot is látom. Egyik énekeit, ahogy akkor régen. Virágom, virágom. Kis iskolás korom, nyitott könyv előttem. Hogyan köszönjem meg az első betűket, számokat neked? Íme, versbe szőttem. Szeretném megkérni a fiúkat, hogy állapodnak egy körti felénye, egy tánc koreografáltam neked. Nézd el, hogyha nem annyira sikerülnek, nagy szeretettel. És akkor megkérem a lányokat. Mit tehetnék érted,
levélben, és a szülő gyereket levélben szeretnék neked egy kis ajánlani. Köszönöm, hogy megtaláltam. Mondtam a gyerekeknek, kedves szülők, hogy a Zita nénének szánt apró ajándékaitokat majd utána legyetek szívesek átadni, mert sajnos még egy búcsút túl kell élnünk. És azt kérem, hogy Zita néni mellé Szofi és Gréta üljön. Mi úgyis fölállunk, igaz, fiúk, lányok, ahogy megbeszéltünk. Nagyon-nagyon-nagyon szép jövő áll előttetek, én tudom. Mi, aki első osztálytársaitok és tanítóitok, fájó szívvel engedünk el benneteket, de az élet ilyen, és ehhez kell bizony alkalmazkodni, hogy mindig tovább kell lépni, ha egyszer úgy adódik egy élethelyzet. És mi egy apró, kicsi műsorral készültünk nektek is, és mindig visszavárunk benneteket, nem akarok sírni, nem akarok szomorkodni, bár tényleg két csodálatos tanítványokról kell elválnom, de a gyerekekkel megbeszéltük, hogy inkább annak örülünk, hogy Szofiék egy csodálatos helyre utaznak, és most ott folytatják, és minket visznek tovább az emlékeikben, szemükben, szívükben. És higgyétek el, hogy mi is így vagyunk ezzel. Fogadjátok szeretettel ezt a pár útra való sort. Petrától, meg az osztálytól. Utat keresni minden újra. Nyitottnak lenni minden újra. Ha kell, belekezdeni valami újba. Együttesen, egy következőben. Újba. Várni valami szépre, jóra. Nem beleesni az első túlba. Hanem hallgatni a jó szóra, barátaitól iránymutatóra. Az új út majd megmutatkozik, csak figyeld, ahogy lelked kibontakozik. Ne kérdezz semmit, csak lesd itt szárnyak, pillanatra mutatja az utat a világnak. Biztosan hallottatok már Valkutai Teréz anyáról, Szofi és Gréti. Egy nagyon híres asszony volt, akit végül szenté avattak, azért, mert a szeretetével gyógyította a világot. Ti nagyon nagy szeretettel, nagyon nagy szeretettel rendelkeztek, és a szívetekben már most olyan erős a szeretet kimutatása, és olyan erős a szeretet utáni vágy is, ami nagyon ritka ebben az életkorban. Minden kísérletet azt megkérdeztem, hogy miért sajnálja, hogy elmentek. Azt mondta, ez az a szeretet, amit tudtok átadni nekünk, az van a fiához. Szent Teréz szavaival búcsúzom tőletek, ő írt egy himnuszt az élethez. Ezek is útravaló sorok, fogadjátok őket. Himnuszt az élethez. Az élet egyetlen esély, vedd komolyan, az élet szépség, csodáld meg, az élet boldogság. Teljesítsd!
kedves Szofi és Lézi, fogadjátok szeretettel a osztály nevében, amit a fiú visznek. Menjetek nyugodtan. Jó utat kívánjál, csongat neki és Marcon. Köszönjük szépen, kedves szülők! Ha van kérdésetek, akkor most tegyétek fel, mert úgy érzem, hogy most akkor